amikor a határtérségbe vagy bárhol máshol az országba elfogta őket a rendőrség, akkor közölték, hogy politikai menedékjogot szeretnének kérni. Benyújtották a kérelmüket, amelyik leggyakrabban nagyon valótlan adatokat tartalmazott, de minden esetre elkezdődött ennek a kérelmnek a védelme vizsgálata a hatóság által. Ők pedig nyílt menekültáborokba lettek elhelyezve, és nem várták be a hatóság döntését, hanem a nyílt táborból elszöktek, és folytatták az útjukat Nyugat-Európa felé, aminek hatására számos nyugat-európai ország, Ausztria, Németország, Dánia és más országok is a Schengen övezeten belüli belső határellenőrzést vezettek be, hogy feltartóztatják az így érkezők. Ezt a kiskaput zárta el most a jogalkotó, azzal, hogy a kérelmeket a határon kiépített tranzitzónákba lehet benyújtani, és a benyújtásig is csak ott lehet tartózkodni, tehát nem tudják folytatni az útjukat, csak az léphet be Magyarországra a tranzitzónából, aki politikai menedékjogot kapott.